Jó napot kívánok! A kúriai esetek következő részét látják, amelyben két jogkérdésről fogunk beszélgetni. Mindenekelőtt arról, hogyan érvényesül a jogos védelem közlekedési helyzetben, és hogyan vehető igénybe a jogos védelem a javak védelme érdekében. Az eset, amely ezeket a kérdéseket felvetette, 2012-ben történt Budapest belterületén, amikor egy közlekedési jelzőlámpa tilos jelzésénél várakozó személygépkocsi vezetőjét motoros tolvajok támadták meg. A gépjármű jobboldali ablakát vídia fúrószárral beütötték, és kiemelték a jobb első ülésen elhelyezett táskát. A nő ott elhelyezett vagyontárgyaival, ékszerekkel, készpénzzel és okmányokkal együtt, majd a motoros tolvajok a helyszínről elhajtottak. A megtámadott nő gépjárművével követte őket, és mintegy 500 méteres üldözés után érintkezett a motorkerékpárral, melynek következtében az felborult, és olyan szerencsétlenül esett egy ott álló jármű alá, hogy a motoron helyet foglaló egyik támadó a sérüléseibe rövidesen belehalt. A megtámadott nőt büntetőeljárás során elmarasztalták, büntetőjogi felelősségét közúti veszélyeztetés büntettében, rongálás büntettében és vétségében első és másodfokon megállapították. Ez volt a jogerős döntés, melyet a kúria 2017. november 7-én hozott ítéletével megváltoztatott, és az ügy terheltjét, a megtámadott nőt minden valamennyi ellenemelt vád alól bűncselekmény hiányában felmentette. Bemutatom beszélgetésünk résztvevőit, dr. Farkas Johannát, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem kriminálpszichológiai tanszékének adjunktusát, dr. Márki Zoltán tanácselnök urat, a Kúria Büntető Kollégiumának tanácselnökét, és nem utolsó sorban dr. Lándori Tamás szakújságírót, a téma ismerőjét. Mindenekelőtt tanácselnök úrhoz fordulok, és kérem, hogy mondja el, miért döntött így a kúria. Kétségtelen jelentős döntésről van szó. Nem az ügy maga, hanem minden olyan döntés jelentős, amikor 180 fokban megváltozik egy döntésnek a tartalma. Valakiből, akit korábban bűnösnek tartottak, a kúria felmentése révén újból az ártatlanság vélelmének a helyzetébe kerül. Ez történt most. A büntetőjog magatartási szabály, ezért soha nem lehet szem előtt téveszteni azt, hogy milyen magatartásokról van szó. Ebben az ügyben, amiről beszélünk, ennek az ügynek, ennek a történetnek volt 3 felvonása. Az első felvonás az arról szólt, hogy a hölgynek, aki egy piros lámpánál álló autóban várja a zöld jelzést, jobb oldalon egy vídiafúróval betörik a jobb belső ablakát, és onnan kirántják ott lévő retiküljét és benne az értékeit. Ez az első felvonás. Ez egy magatartás, ez egy kétségtelen egy magatartás, ez egy tolvaj magatartás. A második felvonás, mint azt kell mondani, hogy megítélésre váró magatartás, az, ami ezt követte, ez 2 járművezetőnek a magatartása, egy előhaladó járművezetőjének, meg egy utána őt követő járművezetőjének a magatartása, ez is kétségtelen. És van a dolognak egy harmadik felvonása, ami a 2 jármű megállásával ér véget. És ott történik, bekövetkeznek károk, és egy ember az életét is elveszti. Ez a 3 felvonás van ebben az ügyben benne. Viszont kétségtelen az, hogy amikor a kúria ehhez az ügyhöz hozzányúlt, akkor egy olyan jogerővel találkozott, amelyben lényegében az első felvonásról, mármint arról, hogy valakit ultimátumszerűen megtámadnak, és beütik a jobb belső ablakát, és onnan kiveszik a retiküljét egy gépjárműből, ahonnan ő aztán végképp nem tud a helyzeténél fogva túl sok magatartást választani, hiszen fogja magának a helyzetnek, fogja a közúti helyzetnek, fogja a saját járművezetői helyzetnek. Az elsőfokú bíróság elszámolt
a jogos védelem lehetőségével, pontosabban számot vetett a jogos védelem lehetőségével, viszont azt mondta, hogy miután a retikült megragadta és magához vette a motorutasa, így a lopás befejeződött, innentől kezdve a jogos védelmi helyzet tovább már nincsen. Tehát ez volt az elsőfokú bíróság jogi álláspontja, és ezért került rá, azt gondolom, arra a vágányra az ügy, ami innentől kezdve csupán vagy kizárólag a két járművezető közlekedési magatartását tekintette megítélése alapjának, és ezt az első kiváltó okot, ezt szinte félretette. Ettől lett ezt követően az ügynek az elsőrendű vádlottja az a hölgy, akinek a retikűjét elvették, a másodrendű vádlottja ennek az ügynek az a férfi, aki a motort vezette, aki odavitte a barátját. Maga az, hogy így került az ügy a bíróság asztalára, tehát hogy elsőrendű vádlott az, akit meglopnak, másodrendű vádlott pedig az, aki odaviszi a tolvajt a színhelyre, ez önmagában mutatja ennek a dolognak a furasságát. Tehát hogy van az, hogy az ugyanazon valóság alapján, ugyanazon jog alapján mégiscsak más döntést hozunk. Hát úgy, hogy azt a nagyon lényeges dolgot, ami minden ügynél szerepet játszik, hogy mi van az elkövetők magatartása mögötti tudatállapotban, ez kérem jogkérdés. A kúria viszont egyértelművé tette, hogy a jogos védelemnek nem természete az, hogy ez csak gyalogos emberek között lehetséges. A jogos védelem az lehetséges jármű helyzetben is, közlekedési helyzetben is, tehát azért, mert valami a közlekedési útvonalon történik, vagy bármi, ott a jogos védelem, amennyiben az életem elleni támadásról van szó, vagy pedig a javaim elleni támadásról van szó, az ugyanúgy megilleti az alaptörvény alapján, és értelemszerűen a büntető törvénykönyv alapján, mint választható magatartás megilleti azt, aki ebben az esetben a saját élete, javai védelmére kell. A törvény úgy fogalmaz, hogy nem büntetendő annak a cselekménye, aki jogos védelemben cselekszik, aki a jogtalan támadást hárítja el. A javak, illetőleg a személyek ellen végrehajtott jogtalan támadás elhárítása érdekében kifejthető magatartások között mindazonáltal különbözőség van. A kúria erre is rámutatott a felülvizsgálat során hozott határozatában. A jogos védelem az, amióta jog van, azóta van. Tehát ez egy természetes szabály, ez abból adódik, vagy természetes magatartási lehetőség, ez abból adódik, hogy az állam tisztában azzal, hogy bármennyire is felkészült, nem képes a polgárait minden esetben megvédeni. Ugye ez a jogos védelem. A kúria valójában az alaptörvény alapján a háború előtti, úgy azt kell mondani, a jogos védelemnek a klasszikus terjedelméhez tért vissza, mert kétségtelen, hogy a háborút követően egy olyan 40-50 éves gyakorlat volt, ahol a jogos védelmet teletűzdelték egy tartózkodási szabállyal. Ugye a tér ki, különböző helyzetek folytán. Mindig úgy éreztem, hogy a jogos védelemben a szükségesség arányosságnak ez a fölmondása, ez valahol 90-ben, amikor a rendszerváltozás megtörtént, akkor találkozott az alkotmányosság, szükségesség, arányosság tesztjével. De szeretném mondani, ez egy véletlen, és nem is biztos, hogy jó találkozás volt, mert a kettő kettőről szól. De óhatatlan, hogy fölerősítette ezt a szükségesség, arányosság gondolkodást, és hogy mondjam, fogjává tette a bírákat, ugye? Tehát hirtelen, mint én mindig ezt éreztem ebben a vitában, amikor ebben az alaptörvény után az új BTK kapcsán volt, hogy ebben mintha ilyen alkotmányossági problémát látnánk abban, hogy a jogos védelemből elmarad. Jól lehet, az arányosság követelménye magában az anyagi jogszabályban meg sem jelenik. A törvény csak a szükségességről beszél, és ugyanezt tette a 78 évi 4-es törvény is. Ennek ellenére a gyakorlat sajnos arányosságot kívánt meg, ezt viszont a 2012. évi 100-as törvény tudatosan száműzte. A kúria pedig ennek nyomán jogegységi határozatot hozott, amelyre ezt kimondotta, mégis a szemlélet nehezen változik. Tudomásul kell venni, hogy a jogos védelem az nem a lovagias párbajnak a szabálya. Nem arról van szó, hogy mind a ketten tudjuk, hogy hova megyünk és milyen fegyverrel küzdünk. Tehát nem erről szól a történet. Épp arról szól, hogy nem lovagias az ügy. Hát attól jogos védelem a dolog, hogy egy váratlan támadás ér engemet. Ebből az is következik, hogy nem kell
ragaszkodni ahhoz, hogy itt egyfajta gentleman agreementként kimértnek kell lenni a válasznak. Tehát itt a kúria egyszerűen számba vette mind azokat a magatartási szabályokat, amelyek egy ilyen helyzetre vonatkoznak, és azt mondta, hogy itt nem kizárólag járművezetőknek vonatkozó közlekedési szabályokról van szó, és azt is megnéztük, hogy amikor ez a követés történt, akkor mekkora kockázatokat vállalt a követő ebben az esetben. Tehát valóban igaz az, hogy itt egy közlekedési veszélyeztető helyzetnek volt az elkövetője, vagy pedig uralta a magatartását. Mi a közlekedésben való részvételnek a lényege? Nem a ne veszélyeztes. Ez a Kressz mondja ki. De ha megnézik a Bécsi Egyezményt, ami a Kressz mögött áll, ott azt mondja, hogy tartsd uralmad alatt. Tartsd uralmad alatt a járművet. Ez az a szabály, amit szerintem el kell várni a közlekedéstől. Ez a hölgy uralma alatt tartotta. Kétségtelen átment a záróvonalon. Volt választási lehetőség a tolvajoknak? Volt. Mit kellett volna tenni? Amikor látják, hogy követik őket, eldobják a szajrét. És abban a pillanatban, hogyha ezt követően ő tovább folytatja ezt a magatartást, akkor valóban azt kell megítélni a bíróságoknak, hogy itt a közlekedés mennyiben volt veszélyeztetve. A jogos magatartás és a jogszerűtlen magatartás között lehet differenciálni, és ehhez képest a motoron ülők az első pillanattól fogva a jogszerűtlenség talaján álltak, míg velük szemben a megtámadott személy a jogszerűség talaján, és erről nem is tért le, hiszen, mint ahogy tanácselnök úr mondta, nem volt választási lehetősége. Az elsőfokú bíróság az elsőrendű vádlottat, tehát a hölgyet 1 év 2 hónap börtön büntetésre ítéltek, 2 évre felfüggesztve, amit a másodfokú bíróság 2 évre emelt föl, tehát súlyosította a tartalmot. Másodfokú bíróság az elsőrendű vádlott büntetését súlyosította, a másodrendű vádlott büntetését enyhítette. Ugye ez az a, hogy mondjam, külvilág előtt is olyan helyzet, az, ami jól mutatja, hogy itt valami nincsen a helyén. A vagyonelt bűncselekmények esetében, a lopás esetében azt mondjuk, hogy akkor befejezett a bűncselekmény, hogyha az uralmi helyzete megváltozott az illetőnek. Tehát ez azt jelenti, hogy én elveszem a másiknak a dolgát, és őt kivettem az uralmomból, én meg hatalmat szerzek, uralmat szerzek a dolgok felett. De ebben a pillanatban, amikor én azt látom, hogy az én dolgomat valaki elvette, aki ott van elérhető távolságban, hozzáteszem, ha nem a hölgy megy utána, hanem egy másik jármű, mondjuk a mellette lévő jármű, ő is a jog felhatalmazása alapján cselekedett volna. Hát a büntetőeljárási törvénynek a mostanik is van egy olyan szabálya, hogy a bűncselekmény elkövetésén tetten ért személyt bárki elfoghatja, és a hatóság odaérkezésig visszatarthatja. Az anyagi jogi szabályokban is ott van, hogy a jogos védelmi helyzet mások javainak a védelmében is megilleti. Tökéletes. Így van, tökéletes. Hát így zár a rendszer. Az eljárt bíróságok tévedése ugye abban állt, hogy úgy ítélték meg, hogy amikor már elvették a táskáját, onnantól kezdve megszűnt az ő jogos védelmi helyzete. Egyébként ezt tanácselnök elmondta, ez így nagy tévedés, a dogmatika szabályainak nem fel meg, már a vagyonelleni bűncselekmények értékelését illetően sem. Mindenképpen hibázott az első és a másodfok, különösen a másodfok, amely ugye azt mondta ki, hogy azzal befejezetté válik a vagyonelleni bűncselekmény, hogy elemelik a tárgyat. Ugyanakkor a két mozzanatosságról nem vett tudomást a másodfokú tanács. A távozás abból az akciórádiuszból, ahol még vissza tudom szerezni a dolgomat. Ennek azt hiszem, hogy az egyik oka az lehetett, hogy olyan tanácshoz került az ügy, amely alapvetően közlekedési ügyeket szokott tárgyalni, tehát az egész ügyet közlekedési ügyként kezelték, miközben valójában alapvetően a vagyon elleni bűncselekmény volt a középpontjában ennek az eseménynek. Teljesen igaza van, szerkesztő úr. Tulajdonképpen amikor a bűnüldözés ebben az ügyben megindult, akkor a BTK rossz fejezetéhez nyúlt hozzá. Ez nem közlekedési ügy volt, ez vagyon elleni bűncselekmény, és okkal kellett volna vizsgálni a jogos védelem alkalmazhatóságát. Viszont nekem nagyon úgy tűnt, hogy nem csak az okozta a másodfokon a problémát, hogy rosszul ítélték meg a lopást, hanem az is, hogy van egyfajta olyan hozzáállás a bíróságok részéről, hogy ezt a jogos védelem dolgot, pláne ha már meg is halt egy ember,
akkor inkább csak legvégső esetben ítéljük meg. Tehát ezt nagyon nehezen mondják ki a bíróságok, hogy egy ember halálával végződő eseménysor jogszerű volt. Egyetértek szerkesztő úrral annál is inkább, mert a kúria azt is leszögezte a döntésében, hogy ezt a cselekményt egyébként az 1978. évi 4. törvény, tehát a korábbi BTK és a hatályos büntető törvénykönyv jogos védelemre vonatkozó szabályai szerint is azonos módon kellett volna megítélni. A pszichológia nyilvánvalóan más fogalmakkal operál, mint a jogtudomány, viszont egy az egyben összeköszönnek ezek a fogalmak, és azt gondolom, hogy szorítkozva kifejezetten az ügyre és annak a sértettjére, a megtámadott hölgyre, én szeretném valamelyest azt önök elé tárni, hogy körülbelül mi játszódhatott le a hölgynek a fejében. Még az is lehet, hogy ő nem is tudja teljes mértékben ezt interpretálni, mert hogy esetleg az emlékezeti funkciói olyan szinten voltak abban az esetben, hogy nem tudta ezeket elraktározni, azokat az információkat, amik abban a pár percben történtek, és rendkívül markánsan meghatározták az ő életét. Az én olvasatomban az autó egy teritorium. A birtoktárgy, vagy a jog olvasatában a vagyontárgy, az egy birtok, amit nekem megtartanom kell. Ezt úgy kell elképzelni, hogy az ember, hogyha ilyen támadó helyzetet észlel, tapasztal, akkor visszacsúszik egy szintre. Onnantól kezdve már azok a magasabb rendű agyi funkciók, amik alapvetően működnek a napi élet során, azok gátlódnak tulajdonképpen, és ez az ősi struktúra felel az életben maradásért, a létfunkciókért, és ez az, ami tudattalanul, még pontosabban nem tudatosan működik. Erre hatást gyakorolni nem lehet, kontrollálni nem lehet. Egy ilyen nagyon kiélezett helyzetben ez automatikusan beindul, és csinálja azt, amit csinált több ezer évvel ezelőtt is az ember, hogyha megtámadnak, akkor megvédem magam. Pszichológusként azt mondom, hogy nyilvánvalóan, hogy ezt tette. Nyilvánvalóan, mert hogy ez van kódolva az agyunkba, hogyha valaki bánt minket, akkor vagy támadólag lépünk föl, vagy menekülőre fogjuk, tehát különböző ilyen stressz helyzetekben az ember hasonlóképpen reagál. A nagy kérdés az tulajdonképpen, hogy ebben azért egyéni különbségek vannak. Nem mindenki eredt volna a támadója után. És ez viszont már kriminálpszichológiai kérdés, mert hogy nem feltétlenül ugyanarra a stressz helyzetre ugyanazt a választ adjuk. Nem minden ember vállalta volna fel azt a küzdelmet, amit ő megtett. Ebből a szempontból, és ez az én emberi véleményem, hogy ebből a szempontból büszke lehet magára, mert a megküzdésnek az igazán magas szintjén áll, ugyanis az embereket különböző, nem mondhatom, hogy kategóriákba, inkább típusokba sorolják, hogy milyen a megküzdési módja. És azok a személyek, akik ilyen traumatikus események visszaidézésekor filmszerűen, színesen látják a megtörtént eseményeket, ők a jó megküzdők. Ennek különböző változatai vannak, én csak feltételezem, hogy ő egy jó megküzdő személy lehet, és azt gondolom, hogy ez a társadalom számára is egy rendkívül fontos üzenet, hogy ha mi magunkért teszünk, felvállaljuk a döntéseinket, és annak helye van, mert egy kúria döntése ezt tulajdonképpen legitimizálja, akkor ez egy nagyon jó dolog. A hölgy egyébként a bíróságon is többször említette, hogy egy sokszerű állapotba került, egy beszűkült tudatállapotba, ami szerintem azért nagyon fontos, mert a büntetőjogban azért sokszor előfordul, hogy valaki beszűkült tudatállapotban tesz valamit, mondjuk például ittasan, vagy kábítószer hatása alatt. De ezekben az esetekben ezek az elkövetők saját maguknak idézik elő a beszűkült tudatállapotot. Ebben a helyzetben viszont a beszűkült tudatállapotot valaki más idézte elő, és én azt gondolom, hogy a beszűkült tudatállapotban hozott döntésekért innentől, hogy azt más valaki idézte nálam elő, annak a más valakinek kell felelnie. Így van, ezt a jog honorálja,
hiszen a jogos védelem körében a törvény akként rendelkezik, hogy nem büntethető annak a cselekmény, aki az elhárítás szükséges mértékét ijegységből vagy menthető felindulásból lépi túl. Itt azonban ilyen nem történt. A hölgy végig uralma alatt tartotta a cselekvését, nem volt szó álmokfutásról, a támadók útját követte, de forgalommentes területen hajtotta végre ezt az 500 méteres üldözést, amikor utána ez a bizonyos koccanás bekövetkezett. Tehát ő semmifajta szándékos deviáns magatartást nem követett el, így a gondatlanság eredményét sem felelhet. Hozzá kell tenni azt, hogy itt volt egy másik jogi hiba, a rongálást csak szándékosan lehet elkövetni, itt ez nyilvánvalóan fel sem merült esetében, tehát ami anyagi kár keletkezett, azért büntetőjogilag egyébként sem lett volna felelősségre vonható. Tudomásul kell venni, hogy mindig az elkövető választja meg a magatartásának az elkövetés helyét, idejét, módját és tárgyát. Óriási előny. Óriási előny. Ezért ultimátumszerű. Nem arról van szó, hogy azt mondja, hogy kérem szépen 5 perc múlva támadni fogok. Nem erről van szó. A büntetőjogi azért az egy morális alapú jogág. Emögött 2 alaphelyzet van. Az egyik, hogy a büntetőjog a közakaratnak a törvénye, és a másik része pedig az, hogy a közbátorságnak a lehetőségét adja meg. Ne tegyünk különbséget a között, hogy gyalogosan követik el ellenem a bűncselekményt, vagy motorosan, mert hogyha azt mondjuk, hogy ha motoros támadó van, akkor én autóval nem mehetek utána, ezzel gyakorlatilag azt üzenjük a támadónak, hogy hát akkor használj motort, mert az védettséget biztosít neked, hogyha fölülsz a motorra, akkor neked nem esett bántódásod. Ezzel szemben szerintem a kúria helyesen mutatott rá arra, hogy a motoron sincs védettsége egy támadónak, ugyanúgy megillet engem a védekezési joga. Eljutott a Önhöz a közvélemény, a társadalom reagálásának különböző jelzése is. Erről tudna valamit mondani? Azt az álláspontot képviselte azért az olvasók többsége, amit végül a kúria is kimondott. Ugyanakkor többen arra világítottak rá, hogy itt azért olyas valaki is megsérült, egy könnyebb sérülés történt, aki harmadik személy volt ebben az ügyben, tehát a támadókon kívül egy vétlen autós is megsérült. Sokan azt vetették föl, hogy mi lett volna, ha. Mi lett volna, ha mondjuk egy babakocsis édesanyját elüt mondjuk a hölgy ebben a szituációban. És én azt gondolom, hogy ezek nagyon fontos kérdések, de azt kell, és az eddig elhangzottak alapján azt tudjuk kimondani, hogyha bármi megtörtént volna ennél súlyosabb, vagy akár ez a könnyű sérülés, azért nem azt a nőt terheli a felelősség, aki egy sokkos állapotban, megtámadott szituációban tized másodpercek, ezred másodpercek alatt hozott valamilyen döntést, hanem azt, aki ezt a döntést nála, ezt a sokkos állapotot és ezt a döntést nála kikényszerítette. És amikor a szerkesztő azt mondta, hogy mi lett volna akkor, ha, akkor én nyugodt szívvel tudom ezután mondani azt, hogy kérem, ilyen nem volt. Amikor nekikoccant a motoros hátuljának a hölgy, abban a pillanatban ez meg is állítódott, és onnantól kezdve, tehát olyan nem volt, hogy a gyalogos járdára, a tömeg közé, babakocsit toló, ilyen nem volt. Ezért mondom, hogy valami haszna mégiscsak volt, hogy közlekedési keret, mert a területet, tehát amelyiket, hogy úgy mondjam, közlekedés szempontjából a külvilág veszélyeztetettnek ítélt volna, na ez a nő nem sértette meg. A másik dolog egyébként, ami az olvasók és egyáltalán a közvélemény tudatában nagyon beleragadt, azon túl, hogy mi lett volna, ha, ez az egyik, ami mindig foglalkoztatja őket. A másik az pedig az, hogy az arányosság kérdésétől nem tudnak elvonatkoztatni, tehát a mai napig élénken él az a megközelítés a társadalomban, és az a tévhit, hogy ha engem késsel támadnak meg, akkor én csak késsel védekezhetek, hogyha engem baltával, akkor én csak baltával. És nagyon sokan vetik itt össze, hogy egy táskáért egy élet. Miközben ugye nem erről van szó, hiszen a nő nem akarta őket megölni, tehát nem volt egy szándékos ölési cselekmény. És az arányosság tekintetében pedig azért lenne nagyon fontos, és talán ez a kúriai döntés ehhez hozzájárul, hogy a társadalom megértse azt, és kikerüljön ez az arányosság rögeszme a közgondolkodásból, és bekerüljön a helyére a szükségesség, ami ugye azt jelenti, hogy olyan terjedelemben védekezhetek,
ami szükséges ahhoz, hogy én elhárítsam az ellenem folyó támadást. És van még egy nagyon fontos dolog. Közvetlen. Vagy annak közvetlen fenyegető veszélye. Tehát az ultimátumszerű. Ez az, ami kinyitja az védekező ember lehetőségét a védekezésre. Tehát alkotmányos büntetőjogunk van, és milyen jó, hogy az, ami alapjogként van szabályozva, az majdnem szóról szóra benne foglaltatik a büntetőanyagi jogban, a törvényben. Mégis ennek ellenére ilyen jogi szabályozás mentén téves bírói döntés képes születni, aminek a következménye az, hogy valaki 5 éven keresztül abban a helyzetben van, hogy nem sértettként szerepel, hanem terheltként, és a megtámadott, a támadójával, a kirabolójával együtt ül a vádlottak padjára. Számomra az a tanulság ebből az ügyből, hogy ilyen tévedés ne forduljon elő, nem fordulhat elő, és a kúriának arra kell törekednie, hogy ezt a bizonyos szemléletváltozást a maga döntéseivel, vagy testületi döntéseivel helyreigazítsa. Nem akartam udvariatlanul, nagyon szeretném, hogyha a beszélgetés többi résztvevő is elmondanák a maguk számára azt, amiből tanulságként értékelhető. Az emberi természetet nem lehet megváltoztatni. Elképzelhető, hogy azért van ez a jogos védelem már ősidőktől fogva a jogban benne, mert az ember része. Vannak váratlan helyzetek, vannak olyan stressz helyzetek, amelyekre nem lehet felkészülni. Nem tudhatjuk, hogy hogyan reagálunk. Vannak jó megküzdéssel rendelkező személyek, ahogy a hölgyről is beszéltünk, és vannak kevésbé jó megküzdők. Ők még inkább áldozattá tudnak válni. A jogos védelem az nem magatartási parancs, a jogos védelem mencsvár. Ha valakit jogtalan támadás ér, 3 magatartás közül választhat. Az egyik hagyja magát, és ott a helyszínen megadja magát. A másik csapott papot hátraadva menekül. És a harmadik szembeszáll. Nem parancsoljuk a szembeszállást, de ez a mencsvár mindenki számára adott lehetőség. Azt bűnösnek mondani, akinek nincs bűnössége, sem tudatilag, sem magatartásilag, azt nem lehet. Azt az embert fel kell menteni. 3 társadalmi üzenetét emelném ki, 3 különböző címzethez. Az egyik a lakosság úgy általában, akinek azt üzeni ez a döntés, hogy ne féljenek megvédeni magukat, nem kell félniük, a jogi következményeitől nem kell félniük. A másik az a bűnelkövetőkhöz szól, hogy nekik viszont van okuk félni, akkor is van okuk félni, hogyha egy kiszolgáltatott embert, egy nőt, egy időst, egy mozgáskorlátozottat, egy autóban ülő embert támadnak meg, minden helyzetben lehet, hogy van mitől félniük. És a harmadik üzenet az pedig a bírói karhoz szól, hogy ők se féljenek kimondani azt, hogyha valami jogos védelem, akkor az jogos védelem. Akkor nekem nem marad más hátra, mint beszélgető társaimnak megköszönjem a jelenlétüket, nagyon hasznos gondolataikat, és mindenki másnak a figyelmet, viszontlátásra.